Sziasztok! Ma a téli gumiról fogok pár információt elmondani nektek, ami jól jöhet egy gumi választásnál, vagy hogyha nem tudod, hogy a ráírt dolgok mit jelentenek, erről fogok pár infót elmondani. Szóval, akkor ez egy téli kerék, a máskája láthatóan D-ton. Aztán a következő információ, amit látunk a keréken, az a mintázat megnevezése. Így, ez a mintázatnak a megnevezése, a DV510-es. Akkor itt látható, hát vagy nem is tudom, látszik-e vagy nem, olasz gyártmány, keréken itt a hópehely, téli gumi jelölése, illetve a téli gumi jelölése még, ami itt látható, az pedig ez egy három csúcsú hegyben egy hópehely, ami jelöli még ezt. Jó, rendben. Akkor kerék méret, az itt látható. Szóval a kerék méretezése, a 185 az a futófelület szélessége milliméterben, a 60 pedig az oldalmagasság a futófelületnek a százalékos arányában, szóval ez a 60%-a ennek a számnak. Az R a radiát jelenti, radiált gumi, a 14, az pedig a kerék átmérője colban, ez egy 14 szolos kerék. Illetve utána látunk még egy kétjegyű számot és egy betűt. A kétjegyű szám az a súlyindexet jelöli, amit LI-vel szoktak jelölni, de általában csak egy szám van a keréken. A 82-es szám 475 kg maximális teherbírást mutat. Ezekre vannak táblázatok az interneten, amit meg tudtok találni, hogyha beírjátok a súlyindex. Illetve láttuk itt egy T betűt mögötte, ez a gumi maximális sebességét jelöli, így érdemes megnézni, hogy mekkora sebességgel fogsz majd haladni, mert ezek a betűk jelölik, hogy mekkora sebességre képesek ezek a kerekek. A T betű az például 190 km/h sebességig képes haladni, arra van tervezve, hogy ekkora maximális sebességgel lehet vele haladni. Nálam az autóban 220 km/h van írva a műszerfalra, nyilván annyival nem tud menni az autóm. Eddig a német Bundesen próbáltam ki, ahol nincs sebességkorlátozás, ott 180-nal tudott haladni, de hát egy nem mai autó, így hát az se sokáig. Na, amit még látunk a téli gumikon, az pedig ez, M+S megjelölés. Az M+S megjelölés Mud and Snow, ami annyit tesz, hogy sár és hótűrő a gumi, de ettől még hivatalosan nem téli gumi. Viszont hogyha amit már az előbb is mutattam, rajta van a 3 hegycsúcsos hópehely, akkor az már téli gumi. Jól van, akkor amit még mondani szeretnék nektek, az a gumikopás. Szóval, hogyha a barázdák, amik itt találhatók,
4 mm-nél kopottabbak, akkor már ne induljunk útnak, mivel a mélysége már nem optimális a téli közlekedésre. Akkor, ami még nagyon fontos, a gumiabroncs szavatossági ideje, más néven a DOT száma. Ezen a keréken pont kívül nem látszik, de megfordítom, és ezen az oldalon található, ezen a részen bekarikázó található meg. Ez egy 4 jegyű szám, tehát 2016 38. hetében készült a kerék, most 2018-at írunk, ez egy 2 éves gumiabroncs. És amit még a gumisok ajánlanak, hogy a gumiabroncsot maximum 6 évig használjuk, addig biztos, hogy életképesek, bár az is kopottságtól függ. Illetve azt hangsúlyoznám ki, hogy télen téli gumit használjunk, nyáron nyári gumit, mert azok az időjárásnak megfelelően vannak kiképezve. Ebből a témából kapcsolódóan kitérnék a 4 évszakos gumikra, amit nagyon sokan használnak. Jó ötletnek tartják, mert spórolnak rajta egy szét gumi árát, de szerintem télen téli gumi, nyáron nyári gumi legyen az autón, mind a 4 keréken. A téli gumi a téli útviszonyoknak van tervezve, így biztonságosabb. Szóval ennyit szerettem volna most nektek elmondani, remélem segítettem nektek ebben, aztán a következő videóban találkozunk. Sziasztok!